Sziasztok, Király Viktor vagyok, a harcsahorgászat.hu Budapest Kén utca 6 szám alatti üzletéből. Üdvözlök mindenkit! Sokan megkerestetek a múltban, Facebookon, személyesen itt az üzletben, vagy más kiállításokon, hogy mi az a krimpelés, és miért szeretem, miért használom. Most ezt nektek be fogom mutatni. Elengedhetetlen hozzá maga a krimpelő hüvely. Ő lenne az. Én ebből a hüvelyből kettőt szoktam használni a biztonság kedvéért. Ki is veszek belőle kettőt. És előre ide készítettem magamnak egy darab monofil zsinórt. Az elején hangsúlyozom, hogy ez monofil zsinórral működik. Ugyanis a fonott zsinórt azt annyira összenyomja a krimp, hogy akár megsérül. Kiveszek belőle egy horgot, amit megint a reklám kedvére elmondanám, hogy ez egy statikus horog, 2018-as Medcat újdonság. Egy gumírozott horog. Megfogom a két hüvelyt, ráhúzom a monofilra. Kívülről belehúzom a horgot, majd visszafele hajtva a két hüvelyen áthúzom. Egyik. És a másik. Ami fontos, amikor áthúztam mind a kettőt, hagyunk neki egy nagyon picike kis holtjátékot a bevágás érdekében. Ennél nem többet. Következő lépésben a krimpelőt mutatnám be. Én egy Delfin multiteszket használok. Ennek az előnyei az, hogy kicsike, három krimpelő lehetőség van rajta, és mellette egy horogszabadító, és itt a legvégén pedig egy zsinórvágó. Én ezt most a legnagyobb krimpelő fognál fogom elkezdeni. Először megnyomom a hüvelyt fölül, alul, hogy le legyen fixálva, nem mozduljon el, és utána pedig végig nyomom. Másik oldalát is. Elvileg most elég feszes lett a krimpelésünk. Én a biztonság kedvére ezt a végét, mielőtt még ráhúznám a gumi gyűrűt, el szoktam olvasztani, és összenyomom, de biztonság kedvéért azért kipróbáljuk. Én úgy érzem, hogy jó lett, nem csúszik szét. Ilyen maga a krimpelő előke. Ezt pergetésnél is szoktam használni, és legfőképpen, amit szeretek és használok is, nem hiába van itt, ez a Black Cat Rubber Coated Leader nevezetű előke. Ez monofilnak látszódik, de igazából ez egy 12 mikroszálas fonott zsinór, laminált karbon réteggel. Ez azért nagyon jó, mert gubancolásnál, csomózódásnál, amit most be is fogok mutatni, nem törik meg nekünk a zsinórunk, és nagyon-nagyon lágyabb. Nem pergetésnél is ezt használom. Ezt viszont krimpelni is lehet. Ezt nyugodtan. Akár csomózni, akár krimpelni. Köszönöm a figyelmeteket. harcsahorgászat.hu Görbüljön. Sziasztok!